Szombat reggel zajlott a Váci strand 33 méteres fedett medencéjében az első szembeevezős sárkányhajó bajnokság. A megmérettetésre elsősorban diákok jelentkezését várták a szervezők. A verseny kiírása meglehetősen vonzónak sikeredett, ugyanis összesen 16 általános iskolából, illetve további 8 középiskolából és szakiskolából jelentkeztek gyerekek a megmérettetésre. A Duna kanyar és a Galgamente számos településéről jöttek diákok a Váci Kajak Kenu baráti kör által meghirdetett és a Váci önkormányzat által támogatott sárkányhajó versenyre. Az eseményen a háromszoros olimpiai bajnok Kamerer Zoltán és Harag Péter országgyűlési képviselő köszöntött a megjelenteket. Az országgyűlési képviselő elmondta, van egy álma, hogy a Dunán sok száz hajóval sok ezer gyerek és felnőtt tevezzen, és ezzel nem csak a saját egészségüket és örömüket szolgálják, hanem az egész fiatal magyar nemzetnek a megerősödését. Majd az élsportoló üdvözölte a diákokat, és megindult a verseny. Összesen 24 csapat ült egymással szembe, hogy megpróbálják akár centikkel elmozdítani a sárkányhajókat az áhított cél felé. A nem kevés kalóriát követelő megmérettetés egész délutánig tartott. A verseny fegyelmezett és szakszerű lefolytatását hozzáértő sportolók szavatolták. A legnagyobbak között ott volt Wichmann Tamás, 9-szeres kenu világbajnok is. Mint minden versenyen itt is csak néhányan lehettek az elsők. A két korcsoportból a Váci Árpádosok és a Boronkaisok vihették el a pálmát, második helyen a Juhászosok és a Sejések, harmadik helyen a Karolinások és a Királyosok csapatai végeztek.